epeműtét következtében előálló helyzettel. Igen, beszélhetünk erről is pár mondatot, hogy mi is történik akkor, amikor az epehólyagot eltávolítjuk, vagy eltávolítják, hiszen most egész idáig erről beszéltünk, hogy mennyire fontos az epehólyag, mennyire fontos, hogy az epe ott tárolódjon. Mi történik utána a zsíremésztéssel, hogyha az epehólyagot eltávolítják? Mielőtt válaszolnék, elmondanám, hogy egy nagyszerű cikket lehet találni az interneten is bárki által megtalálhatóan, aminek az a címe, az eldobható szerv, amely nélkül nem élhetünk. Na most ez az epehólyag. Na most vannak olyan esetek, amikor az epeműtét nem kerülhető el. Például amikor az epehólyag tele van kővel. Vagy vannak a kemény, mészárnyékos kövek, amik nem oldhatók. De vannak a koleszterin kövek, amelyek 15 mm alatt vígan oldhatók. És van az epekő zúzás is, ami segít. Tehát én azt mondom, hogy aki csak teheti, őrizze meg az epehólyagját, mert ez nagyon fontos dolog. De ha bekövetkezik ez a műtét, akkor az emberek nagy része jól szokta érezni magát. Egy adott ideig. De sajnos ez nem tartós a legtöbb esetben, ugyanis nincs pufferepe az epehólyagból, és mikor étkezik zsírosabb, olajosabb ételt, akkor kevés az epe, ami csordogál, mert különben kivett, eltávolított epehólyag esetén is a máj termelgeti az epét, és az csordogál. Tehát ez folyamatosan étkezéstől függetlenül, és ezért amikor kéne, akkor meg pont nincsen. Pontosan, nincs elkelő mennyisége ennek. És akkor emiatt szoktuk javasolni, hogy próbálja ki és pótolja a mi készítményünkkel, amely az eseteknek több mint a 90%-ában ezt megoldja, és ugye ha kevés az epe, vagy gond van vele, akkor belép az, hogy nem megfelelő a zsírbontás, nem megfelelő a bélben az endotoxinok közömbösítése, nem megfelelő a zsírban oldódó vitaminoknak a felszívódása, a lipáz-amiláz enzimeknek az aktiválása nem megfelelő, tehát magyarul nagyon sok probléma lép be, mivel az enterapeutikus körfolyamatnak egy komoly részét eltávolítják, ez maga az epehólyag, és ennek nagyobb a jelentősége, mint hiszik az emberek. Én nem gondolom, nagyon fontos barátaink és segítőink az orvosok. De egy része picit könnyedébben intézi el, hogy hát önnek itt van gond, ott van gondja, a műtét. Sőt, a gasztroenterológusok is még ezt teszik. Tehát egy picit könnyebben mondják ki a műtét javallatot, mint ahogy kellene, mert lehetne még segíteni nagyon sok esetben. Viszont az epeműtötteknek a végén a többsége azzal jön, hogy ugyanazon a panaszai vannak, mint epeműtét előtt. Hát mert ugyanúgy a problémakör megvan. És ugye, amit itt mondott, hogy egy kicsit könnyedén dobáljuk ki ezeket az epehólyagokat, így van pont úgy, mint a mandulákat, hogy igen. Az orvosi társadalomban is nagyon-nagyon fontos lenne végre egy szemléletváltás, hogy nyitottabb gondolkodásúak legyenek, és tanuljanak meg együttműködni alternatív gyógyászokkal, természetgyógyászokkal, kutatókkal, akik olyan új ismeretekkel ajándékozhatják meg őket, amitől az ő tevékenységük egy magasabb szintre kerül, hiszen sokkal több elégedett és gyógyult ember lesz körülöttük, nem olyan emberek, akik például epehólyag nélkül próbálják ezeket a hiánytüneteket valahogy pótolni. Jól tudom, hogy önt ezen a pályán az indított el, hogy voltak hasonló jellegű problémái? Igen, köszönöm kérdését. Ez úgy indult, hogy voltak epeköves panaszaim, mert epekövek képződtek. Ezt én egy neves orvossal, aki később egészségügyi miniszter is lett, megpróbáltuk oldogatni. A hőskorban, mert elmúltam már 16 éves, tehát régen volt ez az egész, de nem sikerült feloldani, mert nekem messzes epeköveim voltak, és akkor ki kellett venni az epehólyagamat, és hogy segítsek magamon, kapcsolatba kerültem egy népgyógyászati készítménnyel. Egy idős gyógyszerész hölgy, akitől megvásároltam én ezt a know-how-t, ilyen galacsinokat csinált a szarvasmarha epéből. És működik. És ez az őse volt ennek természetes, egy csomó ilyen dologgal, édesgyökérporba meghempergetve, stb. És akkor ez segített, és akkor én úgy gondoltam, hogy segítsünk az embereken,
és mivel ha nem alszom, akkor vállalkozom, úgy gondoltam, most ezt egy vállalkozás keretében legyártatom, és gyakorlatilag piacra viszem, és akkor ez bevált, de ez még 1992-ben volt, szintén nagyon régen, és akkor ez később már más formában, más módozatban van most itt az asztalunkon. Beszéljünk